Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, hogy van ő most. Lássuk, hozzá is kezdünk. Mi a helyzet vele? Mi van ezzel a szeretett személlyel? Mit tudhatunk meg vele kapcsolatban? A múlt miatt vannak félelmei, illetve a múltbeli féltékenységgel, vagy féltékenységeivel kapcsolatosan vannak itt olyan problémák, amelyek lehet, hogy családon belül, vagy köztetek vannak ilyen viták, tehát ami a múltban történt, azzal összefüggésben vannak összeütközései, akár ez lehet magával is, de lehet valaki mással is. Viszont mindenképpen itt van az annak a jele, hogy ez már jó ideje fönt van, ez az összeütközés, tehát már jó ideje megvan ennek a jelenlegi esélye, és akkor ráadásul ez azért van már meg jó ideje ez a probléma az életében, mert neki ezzel dolga lenne. Méghozzá az lenne a dolga, hogy kikutassa, hogy mi a baj vele. És nem teszi, nem nézi meg, hogy mi a baj, miért van így. Megnézzük akkor ezt a féltékenységet, hát ha mi megtudjuk, hogy miért van itt ez a probléma. Az a helyzet, hogy ezt olyan mintákat hoz, olyan viselkedés mintákat, olyan gondolati mintákat hoz a családjából, a gyerekkorából, a környezetéből, amelyeket mondjuk valamikor aztán úgy adott tovább, vagy úgy értelmezett, hogy abból már ígéretek lettek. Tehát például abban a családban, ahol ő felnőtt, ott az volt a divat, hogy a legidősebb fiú az a család fő, és hogyha meghal az édesapa, akkor a legidősebb fiú veszi át a család főszerepét. És például akkor is így van ez, hogyha mondjuk a legidősebb fiú hát nem annyira rátermett, mint a harmadik vagy a második gyermek, és ebből lehetnek akár problémák is, a családon belül is, és akkor, de ez csak egy példa, és ugyanilyen módon lehetnek a párkapcsolattal összefüggésben is hasonló hozott minták is, amelyek annak idején, amikor ezt ő látta, vagy a szülei csinálták, vagy a rokonai csinálták, akkor annak megvolt a helye és ideje, de már mostani szituációban, meg főleg az ő helyzetében, hát egyáltalán nem biztos, hogy az ő ugyanúgy helytálló, ugyanígy követendő, mint ahogy annak idején volt. Tehát a család az nagyon fontos az ember életében, én ezt gondolom, viszont azt is gondolom, hogy nem kell, ahogy mostanában szokták mondani, copy-paste-szel másolni, tehát nem kell teljesen ugyanúgy lemásolni az elődöknek a viselkedés mintáját, a dolgait, hiszen, és akkor most itt arra utalok vissza, amit egyébként máskor negatívan szoktam emlegetni, hiszen az elmúlt 15-20 évben annyit változott a világ, mint korábban 100 év alatt. És ezt le kellene követni viselkedés mintában is. És azt a szavatosságot, amit ez alatt a 15-20 év alatt bejött a világba, azt viselkedés mintában is kellene változtatnunk mindenkire nézve. És bizonyos régi mintákat meg el kellene engednünk. Ha ezt az asztrológia nyelvén szeretném mondani, akkor azzal, hogy a Plutó 2008-9-ben belépett a Bak jegyébe, ott a tradíciókat, azokat a régi dolgokat akarta megváltoztatni, ami már évtizedek, évszázadok óta esetleg úgy voltak, úgy működtek,
és hogy 2023-ban átlépett a vízöntőbe, így ha eddig nem is változtattunk, akkor most a vízöntőben mindenképpen a változtatásra késztet, kényszerít. De nagyon fontos, hogy ez a változtatás az ne hebehúrtja legyen, csak a változtatás kedvéért csak ne változtassunk, hanem tehát a Plutó nem hebehúrtja, hanem megfontoltságot kíván, és ha nem megfontoltan döntünk, vagy változtatunk, akkor nagyon csúnyán visszaüt. És itt az ő esetében is ez lenne a fontos, hogy ezt úgy gondolja át, jó mélyen, hogy mi az, amit hozott magával. És tulajdonképpen ezt vagy úgy is lehet értelmezni itt ezeket az energiákat, hogy ő ezt csinálja, hogy ő jó mélyen átértelmezi az egészet, és nem első neki buzdulásra indult a világot megváltani, hanem egy jól előkészített dolgot. Mint ahogy mondom, 2008 óta van ez mindannyiunknak az életében, tehát ha most kezdünk még csak gondolkodni a változtatáson, vagy csak 1-2 éve kezdünk gondolkodni, hogy változtatnunk kellene, hát az bizony elkapkodásnak minősül, mert az sokkal régebben kellett volna már elkezdeni ezen rágódni, de sosincs késő belekezdeni. És pont lehet, hogy itt nála is erről van szó, hogy ő most kezdett el ebbe belegondolni, és emiatt vannak itt a viták. Na nézzük még ezt a bosszúságot itt, hogy mi ez a bosszúság. Azért beszélek mindig az asztrológiáról is, mert már néhányszor elmondtam, de ez teljesen egyértelmű számomra, és ezért ritkán mondom el, hogy az asztrológia ugyanannak az energiának a minta, vagy a kivetülése, vagy a képi ábrázolása, mint amit itt látok. Ugyanaz az energia, csak másképpen, és más aspektusát mutatja meg akár a kapcsolatoknak, akár bármi másnak, amire éppen rákérdezünk kártyával, vagy az asztrológiai képletre nézünk rá. És ez az asztrológia még tulajdonképpen tartalmazza az egész életünket is, például mindenkinek a személyes horoszkópja, minden létező döntés és minden benne van abban az egy képletben, hát csak nincs meg hozzá tudásunk, hogy értelmezzük. Most fejtjük meg, hogy mi mit jelent, mit lehet, és itt és akkor így jön elő az, hogy asztrológiát tanulni, azt azért, vagy olyantól érdemes, aki nagyon mélyen belelát, és nem a jóslás részébe, hanem az önismeretibe, mert ott a döntéseknek a következményeit is lehet már előre látni, és akkor abban tud segíteni, hogy akkor hogyan döntünk, de az nem a jóslás része, hanem az energiák pontos értelmezése. És itt is valami olyasmi látszódik az ő jelenlegi dilemmáiban, megélésében, hogy, mint ahogy mondtam, hogy nagyon sokat bosszankodhat a szokások, az, hogy ő milyen szokásoknak a rabja, a munkája is, meg minden más tekintetben, és akár az is lehetséges, hogy gondolkodik a változtatásokon, mint ahogy itt is mondtam, de erre egyelőre csak készül a változásokon. Na megnézzük akkor, hogy tényleg gondolkodik-e, illetve hogy veled kapcsolatosak-e ezek a gondolatok. Most akkor azt kérdezzük, hogy ez a szeretett kedves hogyan gondol a nézőre, amikor a nézőre gondol, mit gondol vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, ennek a szeretett személynek, milyen gondolatai vannak, vele kapcsolatban. Hát azt látom, hogy rengeteg gondolata van, és rengeteg reménye veled kapcsolatosan, és
középen a bíró van, tehát hogy nem tudja eldönteni, hogy ezek a gondolatokkal mit kezdjen, nem tudja eldönteni, hogyha jön egy gondolat, egy ötlet, akkor az jó lesz-e vagy sem. Minden esetre ami nagyon erőteljesnek látszik az az, hogy szeretné, ha eddig a kettőtök kapcsolata nem volt felvállalva, akkor azt ő fel tudná vállalni. Szeretné azt, hogy azok a dolgok, ami eddig rejtve voltak, titkok voltak, azok végre nyilvánossá váljanak. Na nézzük akkor hogyan, tehát az utazásra kérlek. Hát, hogy az érzelmek meg tudjanak nyilvánulni, és lehet, hogy ehhez mondjuk imádban kér segítséget, ami valószínűleg nem túl hatékony, mert ahogy tanítottak bennünket, ugye ott az előbb pont erről beszéltem, hogy azt tudja csak ismételni, amit tanítottak nekünk, vagy amit látott ő is, maga is, és pont ilyen az imádkozás is, és ebben nem gondolunk bele, hogy amikor mi azért imádkozunk, hogy ezt vagy azt adja meg nekünk a Jóisten, akkor bele sem gondolunk abba, hogy ilyenkor mi egyfajta mágusnak vagy dzsinnek gondoljuk a Jóistent, és nem arra gondolunk, hogy az ő kegyelme által élünk, és nem arra gondolunk, hogy ő nem azért van, hogy nekünk a kívánságainkat teljesítse, hanem ő a teremtő. Tehát, hogy így ez nagyon fontos lenne alapban, főleg így a Plutó vízöntőbe érésével, hogy ezt megértsük, hogy ezen biztosan változtatni kellene, hogy ne ilyen kívánság dzsinnek, ilyen, mint az Aladin csodalámpájából kijön a dzsin, vagy az aranyhalat, akik kifognak, és akkor 3 kívánságod van. Hát nem ilyen a teremtő. Nem, ez nem igazán jó imádság. Az imádság az arról szól, hogy hálásak vagyunk a mindennapunkért, és ezt kellene neki is megtanulni, mert addig ő csak arra gondol, hogy oldja meg például ezt a párkapcsolati nehézséget, amit itt mutatnak a lapok. De ha nem ez a magasabb cél, akkor nem fogja megoldani. Ellenben, ha azt kérjük imádságban, hogy a Jóisten mutassa meg azt nekünk, hogy mi az a feladat, amit éppen most meg kell tapasztalnunk, vagy mi az az élethelyzet, amit meg kell tapasztalni, és mutassa meg, hogy nekünk mit kell csinálni, akkor ez az imádságnak az ilyen módon való megváltoztatása az már a plutói minőség. Tehát az energiák ilyenfajta változásokat szeretnének tőlünk kérni, ez csak egy lehetséges, nem ez kötelező mindenkinek, csak mondom, ez egy lehetséges változtatás. És mint minden videómban próbálok ötleteket adni ahhoz, hogy hogyan lehet megváltoztatni az eddig beragadt kapcsolatokat, élethelyzeteket, ilyen apró dolgokkal, hogy megértsük azt, hogy mit csinálunk valójában, illetve hogy égi szemszögből ez hogyan látszik, mert mi emberi oldalról nézzük, de ez másik irányból másképp látszik. Úgyhogy ő itt úgy próbálja ezt az egészet megváltoztatni, hogy ő mondjuk a régi mintái szerint azért imádkozik, hogy tegyen csodát a Jóisten, és változtassa meg ezt a kapcsolatot, vagy a veled, vagy ha van neki egy másik, akkor azt a kapcsolatot változtassa kígyó békává. De ugye ez így, tehát így kicsit csúfolom, de valójában ezt csináljuk, és azért is csinálom ezt, hogy értsük meg, hogy ez így szembe megy az égi energiákkal, és így nem tud teljesülni.
Na megnézzük még, hogy mi az, ami veled kapcsolatosan gondolkodik. Hát az előbb is az jött ki, hogy a legnagyobb akadály a pénz itt az életében, illetve azok az anyagi világhoz kapcsolható dolgok, és itt is most azt mutatják, hogy veled kapcsolatosan is ennek a pénzhiánynak, vagy az, hogy a munka az nem úgy jön össze kettőtöknél, ahogyan azt ő gondolná, és itt nagyon jó lenne, hogyha bárki közületek, vagy hát ha ő is hallgatná, akkor megérteni azt, hogy fordítva kell. Tehát először van a hitem, és a Jóisten majd ad elegendő pénzt, és mindent, amire szükségem van. És ez a hatalmas alázat és a teremtő nagyságának elfogadása, amikor erre képesek vagyunk, de ez már igazán magas rezgésszint szükséges hozzá, és az még később következik. Most az lenne az első lépés például az, hogy megtanuljunk jól imádkozni, és jól hálásnak lenni mindig mindenért, mert nagyon fontos. És például az elengedés videókban, amiket már hetet csináltam, és most holnap a 8. következik, ebben erről nagyon sokat beszélek, és nagyon sokféleképpen próbáltam elmondani, hogy érthető legyen, hogy mindenki a saját életében találjon egy olyan momentumot, ami alapján be tudja azonosítani, hogy mi az, amivel saját magunkat akadályozzuk, azért, mert olyan mintát kaptunk az őseinktől, amit már le kellene cserélni, éppen itt lenne az ideje, csak nem tudjuk, hogy mire, és nem tudjuk, hogy mire hív bennünket az energia, mire van ez a bennünk lévő nyomasztó energia, hát ezekre vannak rajta, és akkor itt például az elengedés videókban is ezekkel foglalkozunk, és javaslom mindenkinek, hogy jöjjön el, ingyen van, csak regisztrálni kell, és holnap reggel 8 órakor is, és délután 5-kor is megy egy emlékeztető e-mail, amin rajta van a link, ahol be lehet csatlakozni, de ha 6-tól 8-ig nem tudjátok visszanézni, akkor utána is meg lehet nézni, ugyanazon a linken visszanézhető az egész, és van, aki csinálja, és éppen a múlt héten volt egy olyan visszajelzésem, hogy aki elkezdte az elején, és nagyon nehezen ment az első hónap, de már 1,5 hónapja azt tapasztalja, hogy teljesen megváltozott az élete is, és nagyon jó eredmények is vannak, úgyhogy én tudtam korábban is, mert azért kezdtem bele, és most is azért mondom, hogy bár az eleje már nem elérhető, mert azért mindig ott van az is benne, hogy mi sem mehetünk vissza gyerekkorba, hogy az anyukánknak elmondjuk azt, amit nem tettünk meg, hanem azt most kell megoldani, ez is úgy van, hogy egy ideig elérhető, visszanézhető még, aztán utána folyamatosan veszem ki, de a következőkben is mindig elmondom azt, ahogyan rá lehet csatlakozni, csak legfeljebb nem 7-szer hallhatod 7 különböző módon ugyanazt a dolgot, hanem most csak egyszer, és akkor ebből kell. De ugyanígy van az életünk is, tehát hogy a Jóisten akár 7-szer is küldhet valamiféle segítséget, amit mi nem akarunk észrevenni, meg nem fogadunk el, és akkor utána reklamálunk, hogy de hát én lemaradtam, hát de 7 alkalommal meg ott volt a lehetőség, és akkor ilyen, tehát ennek is például itt meg kell változtatni, rá kell látnunk erre, hogy nem lehet a kihagyott lehetőségekért mást hibáztatni, főleg nem a teremtőt, hanem mi nem éltünk vele, akkor most a következő lehetőségből kell kihozni a maximumot, és ahhoz is megkapjuk a segítséget, mindig jön a segítség. Ebben biztosak lehetünk, mint ahogy itt is elmondtam, hogy fordítva kell. De ez már egy nagy alázatot követel tőlünk, nagyobbat, mint hogyha első felajánlásra élünk vele, és ő is ebben van. Tehát azért mondom el megint, hogy ő ebben van benne,
hogy ilyen nagy változtatás, alapvetően nem olyan nagy, de eredményben nagy változtatást kellene az életében megvalósítani, de ehelyett csak a csodavárásban van, illetve olyan reménykedésben, ami eddig sem teljesült, akkor miért teljesülne most? És én ezért javaslom másnak is, hogy valamit újba belekezdeni, mert olyanba, amit még eddig nem csináltatok, mert azt meg az Uránusz fogja megjutalmazni az életetekben, hogyha most belevágtok valami olyanba, amit eddig még nem tettetek. Ezt egyéni horoszkópból például meg lehet nézni, hogy melyik életterületen lenne célszerű, de mindenképpen valami újat elkezdeni, az nagyon jó lenne. És ez az új az lehet az is, hogy olyat próbálsz ki, amit még eddig nem, de nem egy új dolog. Csak neked új. Na, megnézzük akkor, mit érez ez a szeretet kedves a néző iránt, mit érez iránta, mit érez iránta. Lehet, hogy korábban ő megígérte már neked azt, hogy találkoztok, és ő ezt tudja, és ő benne ott van, hát látszik, tehát te vagy a szeretett személye. Akar vele találkozni, de úgy érzi, hogy olyan szerencsétlenül alakulnak a dolgai. Egész egyszerűen nem tudja, hogy miért. Na nézzük itt az ellenséget. Akár az is lehet, hogy a félelmek gyötrik, egy rosszul sikerült kommunikáció miatt veled vagy mással, de az is lehet, hogy újra és újra felébred benne a féltékenység, és mondjuk nem biztos abban, hogy tudnátok úgy beszélni, hogy az jó legyen. Na nézzük még a szerencsétlenséget, hogy mi az, amit ő úgy lát, hogy ez nagyon szerencsétlenek ezek a dolgok. Ó, agyal. Állandóan agyal az a probléma, állandóan túl agyalja a dolgokat, és mindig oda jut, hogy hiába reménykedik ő, akkor is egyedül marad, és egyedül marad a vágyaival, és ő nem kapja meg azt, amit szeretne. Hát ez a kis sitűsége, és akkor itt visszautalok arra, amit az előbb mondtam, hogyha megtanul, na másképp imádkozni, akkor másképp kérni, másképp hozzáállni az élethez, felvenni a ritmust a változtatásra, mert hogy azt azért tudni kell, hogy 35 éves korunk után mindenkinél elindul a változtatás ideje, amikor mindenkinek az a legfőbb feladata, hogy elkezdje a belsejét, a belső énjét megváltoztatni, és ezt bizony kikényszerítik az energiák olyan mértékben, ahogy az neki mondjuk előre el van tervezve. Még akkor is, hogyha ezt valaki nem hiszi el, hogy a életünk meg van tervezve, 100%-osan meg van tervezve, vannak benne, rengeteg döntési lehetőségünk van, de a fő vonalak, azok minden megvan előre írva, és azon belül van mozgásterünk, és ha jól csináljuk, akkor mellékhatásként boldogságot élünk meg, ha rosszul, akkor mellékhatásként meg a szörnyű életet éljük meg, és ez eligazító, biztos pont ez, hogy hogyan éljük meg az életünket, tehát ha szörnyűnek éljük meg, akkor tutira valamit nem jól, valamerre rossz irányba kanyarodtunk, és azt korrigálni kellene, és az irántad való érzései ezt tükrözik, hogy ő szinte lehetetlennek tartja azt, hogy ő a vágyait, veled kapcsolatos vágyait megélje, de ugyanakkor meg féltékeny is, hogy valaki lecsap a kezéről, mondjuk, ez így összefoglalva. És akkor megnézzük, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben, hogyan alakul az a kapcsolat, a néző mire számíthat,
ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle, mire számíthat tőle. Hát, úgy látszik, hogy az érzések azok megmaradnak továbbra is, sőt, nőnek, sőt, váratlan lehetőségek is adódhatnak, amikor a reményeitek valóra válhatnak, de leginkább ezt ő csak elképzeli. Hogy ez a valóságban megtörténik-e, na erre rákérdezünk, úgyhogy a gondolatra kérek most, hogy mi történik meg itt a valóságban. Ó, ezt állandóan, ezt nem szeretem, amikor az ellenségi lapja jön ki, mert ez mindig azt mutatja, hogy valami közbe jön, valami nem úgy működik, de itt megint a család az, aki közbe fog szólni, a családi minta, az ő megélése, az ő bizonytalansága, kinél melyik, de az a lényeg, hogy ez a szép lehetőség, ami itt van, azt ő nem fogja tudni kiaknázni. Na nézzük a reményt. Hát ha remény. Erősödik benne a félelem és a féltékenység, amit az előbb is mondtam, fél attól, hogy ha beszéltek, akkor ő nem jól fejezi ki magát, ha fél attól, hogy neked más valaki lesz. Szóval itt nem azt mutatják a lapok, hogy itten tényleg megtörténik ez a csodás, reményteli érzések, amit mutatnak, meg amin ő olyan sokat agyal, hanem azt mutatják a lapok, hogy itt már megint túl lesz gondolva, de ez annak az eredménye, amit mondtam, hogy ideje lenne változtatni a gondolatban, és biztos vagyok benne, hogy minden nézőnek volna olyan élethelyzete és olyan életterülete, ahol nektek is kellene változtatni, ahhoz, hogy ne csak itt a videón keresztül várjátok a szeretett kedvesnek az érkezését, hanem való életben is megtörténjen ez a csoda, és ez a változás, és mint mondtam, ez nagyon gyorsan meg tud valósulni, hogyha jó dolgot változtatunk meg, vagy legalábbis elkezdünk valamit, és akkor jön az égi segítség, és felülünk arra az áramlatra, amit küldenek segítséget. Köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm azt, hogy megnézitek a videót, és a lájkot, a feliratkozást is. Szeretném mondani, hogy akkor a leírásban megtaláljátok mind az elérhetőségemet, ahol egyénire is tudtok most jönni néhány napig, mind pedig a személyes találkozóra a regisztrációt, meg a dátumokat is, és ha regisztráltok, akkor egy héttel a találkozó előtt megy ki a regisztráltaknak egy emlékeztető e-mail, és meg a témáról, egy tájékoztató, hogy akkor mi lesz, miről beszélgetünk, de ezért most már érdemes már most beregisztrálni, és akkor nem maradtok le róla. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, mindenkinek a kommentet is, a lájkot is, a feliratkozást is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!